Erre a 3 pillére épül a stratégiám, szintek, alakzatok és gyertyaformációk. Mivel ezzel kapcsolatosan kapom a legtöbb kérdést a mai napig, ezért arra gondoltam, hogy egy 3 részes sorozatban újra átismételjük az ezzel kapcsolatos legfontosabb információkat. Így akik mostanság találtak rá a csatornámra, ők egyből a megfelelő alapokkal vághatnak bele a kereskedés megtanulásába, és azok számára is hasznos lehet, akik itt vannak már velem egy ideje, de még akadnak megválaszolatlan kérdések a számukra. Ahhoz, hogy jól induljon a 2024-es év, fontos, hogy az alapok rendben legyenek, különben nehéz lesz enélkül jó döntéseket hozni, tehát a mai első részben a szintek használatát vesszük át. Igyekszem az ezzel kapcsolatos összes félreértést tisztázni, mert a visszajelzések alapján a szintek helyes használatában van a legtöbb gond. Remélem ezzel a videóval sikerül minden felmerülő kérdést tisztázni, bár első hallásra könnyűnek hangzik, azért időbe telik, mire rá fog állni a szemed erre a módszerre, ezért légy türelmes, és addig gyakorolj, amíg nem megy rutinból. Ez az alapja az egész módszeremnek, a szintek egyfajta GPS-ként szolgálnak a csártokon, és segítenek a jobb belépések időzítésében. Ha elsőre nem is lesz tiszta minden, érdemes többször megnézni majd ezt a videót, vagy a korábbi mini tréningeket, amit a lejátszási listában találsz meg. Így nem is húznám tovább az időt, egy rövid intro után már is jövök a részletekkel, találkozunk az X-Station felületén. Itt is vagyunk az X-Station felületén, egy teljesen üres chartról indulunk, és lépésről lépésre bemutatom, hogy én hogy szoktam egy chartot kielemezni, pár vízszintes vonal és egy trendvonal segítségével. A szinteket sokféleképpen lehet értelmezni, de gyorsan bele is lehet zavarodni, ha nem szűkítjük a kört pár fontosabb szintre. Ezért én kétfajta szintet különböztetek meg, high-low szinteket és gyertyaszinteket. És akkor nézzük is meg, mit is jelentenek ezek pontosan, és hogy hol és mikor használhatjuk őket. Az első lépés, hogy a periódus elválasztó be legyen állítva, így könnyebb beazonosítani, hogy hol volt egy adott év, hónap, hét vagy nap legmagasabb és legmélyebb pontja. Ezt úgy tudjuk megtenni itt az X-Station felületén, hogy jobb egérrel a felületre kattintunk, kiválasztjuk, hogy egyedi grafikon nézed, és tulajdonképpen az első ablaknál az időszaki elválasztó fontos, hogy be legyen kapcsolva, majd ráillesz, és már rendben is vagyunk. Ha megvan az elválasztó, akkor jöhet az elemzés. Minden elemzésemet a havi charton szoktam kezdeni. Itt vagyunk a GBP USD havi chartján. A régebbi videóimban a high-low szinteket csak azért húztam be, hogy megtanulj látni a charton, és hogy tudd, mit kell keresni. Ezeket a szinteket nem kell fent hagyni a charton, mert idővel rá fog állni a szemed a behúzás nélkül is. Akkor vágjunk is bele. Első lépésként mindig azt szoktam megkérdezni, hogy jelenleg hol tart az árfolyam. Ugye jelenleg itt van az árfolyamunk, mégpedig ezen a fontos periódus elválasztón, mivel új év indult. Tehát első lépésként ugye egy évet szoktam visszamenni, megnézem, hogy a legmélyebb pont és a legmagasabb pont hol található, és ezeket be szoktam húzni azért, hogy lássam, hogy melyik év sávjában tartózkodik az árfolyam. Itt most piros vonallal megjelölöm a legmélyebb pontot, lemásolom és megjelölöm a legmagasabb pontot. Nagyon fontos, hogy mindig kanócra húzom a vonalakat, nem pedig testre, mert a legmélyebb pont, ahol járt az árfolyam, az mindig ahol a kanóc van. Tehát van egy év sávja. Meg tudom állapítani, hogy a jelenlegi árfolyam még az előző év sávjában van. Azért a biztonság kedvéért szoktam még egy évet visszamenni, csak azért, hogy lássam, hogy mi is történik. Itt, hogyha visszamegyünk még egy évet, akkor itt a 2 évvel ezelőtti mozgást láthatjuk, hogy itt is van egy utolsó legmagasabb pontunk és egy legmélyebb pontunk. Láthatjuk, hogy ennek a 2 évvel ezelőtti sávjában is vagyunk, és még hogyha visszamegyünk egy évet, akkor a harmadik évben pedig azt látjuk, hogy itt volt a harmadik év legmélyebb pontja, ami egybeesik tulajdonképpen a jelenlegi tavalyi év legmagasabb pontjával, és itt is van egy legmagasabb pontunk. Tehát, hogyha ne adj Isten az árfolyam elindul felfelé, áttöri az előző évnek a szintjét, akkor merre megyünk tovább? Megyünk tovább a 3 évvel ezelőtti legmagasabb pontig, mert bekerültünk a 3 évvel ezelőtti sávba. Addig, amíg nem kerülünk ki ebből a sávból, nincs értelme a múlttal foglalkozni, és mindig az adott időszak, az adott chart dönti el, hogy hány évet kell visszamenni, attól függően, hogy jelenleg hol tart az árfolyam. Mivel az árfolyam jelenleg ezt a tavalyi év szintjét még nem vitte át, ezért nincs értelme több vonalat behúzni, majd ha ezt a szintet átviszi, akkor megyünk tovább és keressük a következő high-low szintet, ahol felvárhatom az árfolyamot, tehát rövid távon eddig gondolkozunk, ha továbbra is így marad, és megyünk tovább felfelé. Maga a high szó ugye a legmagasabb pontot jelenti, a low az pedig a legalacsonyabbat. Ezeket a kifejezéseket szoktam a leggyakrabban használni, és most csak azért húztam be a high-low szinteket, hogyha esetleg valaki most tévedte a csatornámra, akkor ő is már az alapokkal tisztában legyen, és így tudni fogja, hogy mik az első lépések az elemzésnél. Ha beúsztuk ezeket a szinteket, akkor kapunk egy hatalmas sávot, mindig sávokban gondolkozunk, minél alacsonyabb idősíkokra megyünk, annál szűkebb lesz ez a sáv. Ennek a lényeg az, hogy lássam, hogy most jelenleg melyik év sávjában jár az árfolyam, és ezek a high-low szintek
hosszú távú célárak lesznek majd. Ha lemegyünk a 7-es chartra, akkor a periódus elválasztók közötti távolság még szintén egy év elmozdulásait fogja mutatni. Ha tegyük fel, most ez egy napos chart lenne, a D1-re megyünk le, akkor pedig egy hónap elmozdulása lesz. Ha H4-re megyünk le, akkor itt egy hét elmozdulását látjuk, és ha az 1 órás chart lenne, akkor pedig egy nap elmozdulásait fogjuk látni, tehát minél kisebb idősíkra megyünk, annál kisebbek lesznek ezek a sávok, és annál rövidebb távú kereskedésekben gondolkozhatunk. Tehát itt ha a sáv alján vásárolunk, akkor a célár, a hosszabb távú célár az éves szint teteje lesz. Nyilván ez egy nagyon hosszú idő, itt rengeteg kanyart fog még csinálni, mielőtt esetleg feljut ide az árfolyam, de ettől függetlenül minél kisebb idősíkra megyünk, ugye annál gyorsabban eljutat az egyik szintről a másikra az árfolyam, és ugye a nagyobb idősíkokon, tehát a havi és a 7-es chartokon ott jobban kell tudni tervezni a kereskedést, ott már a zorgazatok is bejönnek, mert ott ugye nagyon sok idő betelik, mire feljut a következő szintre az árfolyam, viszont egy 1 órás sávban ott már lehet, hogy napon belül egy kanyarba, akár itt egy ilyen szép kis fordulós gyertyában a nap végére már felérkezik az árfolyam. Ezért nagyon fontos, hogy megtaláld a számodra a legmegfelelőbb idősíkot a kereskedésre, ami belefér a jelenlegi élethelyzetedbe és passzol is a személyiségedhez. Tehát a high-low szintek azok célárként működnek, a szinteknél érdemes kiszállni, mert a legtöbb esetben ezeken a szinteken vagy megpihen az árfolyam, vagy pedig lefordul, és ha nem szeretnéd visszaadni a profitodat, akkor érdemes vagy TP-vel, vagy kézzel zárni a pozícióidat. Viszont ahhoz, hogy jól tudjuk időzíteni a belépéseinket, ahhoz kelleni fog egy másik szint, mégpedig a gyertyaszintek. Amikor azt hallod tőlem, hogy napos szint, hetes szint vagy havi szint, akkor ezekre a gyertyaszintekre gondolok, és ahogy a visszajelzésekből kiveszem, a legtöbb embernél itt kezdődnek a bonyodalmak. Akkor nézzük is meg, mit jelentenek a gyertyaszintek, hogy azonosítjuk be őket, és pontosan mire is szolgálnak. Továbbra is maradunk a havi charton, ugyanis be kell húznunk a havi szinteket. Ezek a havi szintek, ezek gyertyaszinteket jelentenek, ami azt jelenti, hogy mi a belépéshez keresünk olyan szinteket, ahol figyelnünk kell arra, hogy hol lehetnek esetleg jó belépési lehetőségek. Tehát egy adott devizapáron a következőképpen azonosítjuk be a havi szinteket. Ugye jelenleg itt jár az árfolyam, viszont volt egy utolsó legmélyebb pontunk, egy lejövetelünk, tehát én mindig azt keresem, hol volt az utolsó nagy elmozdulás. Legyen ez lejövetel, vagy legyen felmenetel. Teljesen mindegy. A lényeg, hogy mindig az utolsó lejövetelt, akár egy diszkontárat, akár egy visszatesztről beszélünk, megkeresem. És ugye itt a havi charton azt láthatjuk, hogy ez volt az utolsó nagy lejövetel, és jelenleg ahol tart az árfolyam, az semmi más, mint ebben a nagy kereskedési sávban. Tehát ez egy hatalmas kereskedési sáv, ez egy utolsó nagy lejövetel. Mi történt itt? Itt volt egy utolsó legmélyebb havi gyertyánk, és tulajdonképpen ettől lejjebb nem ment az árfolyam. Itt ugye két dolog történhet, vagy inside baron belül maradunk, akár több hétig, vagy több hónapig, vagy pedig kitör valamerre az árfolyam, vagy felfelé, vagy lefelé. Nyilván, hogyha lefelé tör ki az árfolyam, akkor az azt jelenti, hogy ez még nem az utolsó legmélyebb havi gyertyánk, mert újabb mélypontra mehet az árfolyam. Viszont itt láthatjuk, hogy nem ment újabb mélypontra, megjött egy fordulós gyertya inside baron belül, és merre sérült az árfolyam szint? Felfelé. Tehát ezt az utolsó legmélyebb gyertyát keresem egy adott szakasznak, és megkeresem az ehhez tartozó utolsó legmagasabb gyertyáját. És nekem ez lesz a nagy kereskedési sávom, és ez lesz a nagy havi szintem. Tehát beazonosítottuk a szintünket, itt most ugye azt láthatjuk, hogy rá kell igazítanunk a gyertya tetejére. Tehát, hogyha mélyponton van az árfolyam, az utolsó legmélyebb gyertyát nézem, akkor mindig a tetejére húzom. Azért húzom a tetejére, mert általában ezt a nagy heves mozgás után általában felfelé szokott sérülni az árfolyam szint, ami azt jelenti, hogy felfelé várom az árfolyamot, ezért húzom a tetejére. Hogyha pedig a legmagasabb gyertyáról beszélünk, akkor pedig a mélypontjára húzom, mert az azt jelenti, hogy nem tudott tovább menni az árfolyam, és akkor előbb-utóbb merre fog elindulni? Visszafelé. Most attól függően, hogy itt most trendirányban vagyunk, vagy egy nagy sávban vagyunk, nincs jelentősége, időszakosan, rövid távon mindenképp lefelé fog fordulni az árfolyam, attól függ, hogy ugye most egy trendirányú elmozdulásról beszélünk, vagy pedig egy oldalazós szakaszról, de a lényeg, hogyha fent van a gyertya, akkor az aljára húzzuk, és mindig kanócra húzzuk, nem pedig a testre, mert az volt a legmélyebb pont, tehát mindig egy gyertya a legmagasabb és legmélyebb pontját keresjük, és arra húzzuk be a vízszintes vonalat. Ezt a piros vonalat is szépen feligazítom ide, és azt hiszem, ha jól láttam, akkor ez a piros gyertya volt a legmagasabb, tehát van egy nagy havi sávunk, egy nagy havi szintünk. És jól láthatóan itt el is indult felfelé az árfolyam, tehát általában itt a szintek környékén figyelek, és keresem a kisebb idősíkon a belépési lehetőséget. Itt ugye ezt már láthatjuk, hogy itt már elindult az árfolyamunk, tehát már benne vagyunk egy folyamatban. A következő szint, amit még beszoktam húzni, az pedig, amikor elindul egy folyamat, akkor megkeresem egy adott elmozdulásnak az utolsó legmagasabb gyertyáját.
ez a kis zöld gyertya volt itt, ide is lemásolunk egy vonalat, tehát azt látjuk, hogy elindult a folyamatunk, itt ugye kialakított egy utolsó legmagasabb gyertyát, de nem tudott tovább menni felfelé, erre merre indult el? Elindult lefelé. De ez igazából csak egy visszateszt, tehát ez nem trendforduló, hanem csak tudjuk azt, hogy mire felérkezik ide az árfolyam, az ABCD alakzatban, vagy akár több oldalazással, vagy több csapkodással, de előbb-utóbb valamilyen módon fel fog ide érkezni az árfolyam. Sokan, amikor még itt jár az árfolyam, ezt nem hiszik el, mert azt gondolják, hogy itt nagyon nagy távolságok vannak, és nyilván időbe fog telni, mire felérkezik az árfolyam, de mindig megcsinálja ezeket az éves szinteket, majd erre is mutatok példát, de a lényeg, hogy amikor elindul a folyamat, akkor már követem az árfolyamozgást, megkeresem mindig az utolsó legmagasabb gyertyát, és nyilván itt már be lehet húzni ezeket a szinteket, és nézzük meg, sérültek ezek a mély pontok? Nem. Tehát mit jelent, hogy még nem fejezte be az árfolyam azt a mozgást, ahonnan esetleg elakadhat és lefordulhat. És ugye én mindig azt keresem, hogy hol van a diszkontáram, és a diszkontárakat keresem. Itt is ugyanúgy megvannak ezeknek a visszateszteknek a legmélyebb gyertyája, és ezek is lehetnek havi szintek, de itt inkább már a hetes szintekre szoktam koncentrálni, majd oda is lemegyünk, és ott is ugyanúgy elmondom, hogy hogy néz ki ez a teljes folyamat, de a lényeg az egésznek, hogy amikor elindult egy folyamatunk, tehát amikor sérül a havi szintünk, akkor követem az árfolyammozgást, és mindig behúzom az utolsó legmagasabb gyertya legmélyebb pontját, és amíg az nem sérül lefelé, addig tulajdonképpen nincs okom kiszállni. Ezt ugye a kiszállási stratégiámnál már nagyon sokszor elmondtam, hogy addig, amíg ezek a szintek nem sérülnek, addig nincs okom kiszállni, és így minél tovább poziban tudok maradni, ezáltal tudom növelni a profitomat. És ez itt egy nagyon jó példa arra, hogy amikor sérül egy fontos szint, akár hetes szintről, vagy akár havi szintről beszélünk, az nem jelenti azt, hogy most megfordult a trend, hanem csak teszi a dolgát az árfolyam, és sokan realizálták a profitot, kiszálltak, nem tudott tovább menni az árfolyam, elkezdték eladni a pozícióikat, és megjön a diszkontár, és előbb-utóbb fordul az árfolyam, és aztán 2 hónap alatt tulajdonképpen le is dolgozta ezt az esést, és már teste a havi szint felett jár az árfolyam, azért, mert tudjuk azt, hogy van egy nagy sávunk, és ezeket a sávokat meg fogja idővel csinálni. Hogy itt közben mi történik, meddig oldalazik és meddig szórakozik, semmi jelentősége, mert előbb-utóbb fel fog ide érkezni az árfolyam, de ahhoz, hogy te ezt elhidd, ahhoz nagyon sok ilyen hasonló szituációt meg kell érni, ami nagyon sok idő, mert mire ezeket a folyamatokat végignézed, az több év, és jól láthatóan időbe fog telni, mire felépül a hited ebben az egész folyamatban. Tehát ezért nagyon fontos, hogy időben azonosítsuk ezeket a szinteket, ezek minden idősíkon ott legyenek, ha kisebb idősíkon kereskedsz akkor is, mert tudni fogod azt, hogy mely szintek környékén kell jobban figyelned, hol lesznek a célára, és hol lennek esetleg jó belépési lehetőségek, és amikor elindul a folyamat, akkor mindjárt itt a szintek környékén meg kell keresnünk a belépési lehetőséget, ezért megyünk le a hetes szintre, és ezért megyünk le a napos szintre, hogy finomítani tudjuk ezeket a belépéseket, és utána, hogyha tegyük fel, mondjuk itt időbe be tudtunk lépni, akkor láthatjuk, hogy hiába van egy nagy elmozdulás, hiába van diszkontár, itt tulajdonképpen ki tudjuk ülni ezeket a folyamatokat, és nagyon szépen akár hosszabb távon benne tudunk maradni egy kereskedésben, és a swing kereskedésnek tulajdonképpen ez a lényege. Ami nagyon fontos még, hogy amikor elindul az árfolyam lefelé, tehát csinálja a diszkontárat, egy long trendről beszélünk, akkor én ezeket a visszateszteket nem keresek, mert nézzük meg, hogy mekkora az elmozdulás, és mekkora a visszateszt. Tehát a profit hol van? A trend irányú elmozdulásban, nem pedig a visszatesztekben. Megvárom itt a fordulást, és a következő lépésben, itt akár a szintek környékén már keresem a további belépést, és folytathatja az útját. Tehát, hogyha valaki esetleg itt lemaradt, vagy későn szállt be, vagy éppen most kezdett el kereskedni, és jelenleg itt áll az árfolyam, akkor tulajdonképpen itt keresek belépési lehetőséget, ide valahol a stopot berakom a szint alá, attól függ, hogy hol tudok belépni, és utána megyünk szépen tovább felfelé, és idővel fel fogunk érkezni idáig. Még a high-low szintek többnyire csak célárként szerepelnek, addig a gyertyaszintek szerepelnek belépési zónaként, és szerepelnek célárként is, és ugye szoktam mondani, erre is mutatok majd példát, hogy nagyon sok esetben ugyanúgy a hetes csártokra és a hetes szintekre is érvényes, a hetes gyertyaszintekre, hogy nagyon sokszor elmegy idáig az árfolyam, nem fogja ezt a csúcsot elsőre megcsinálni, hanem innen lefordul az árfolyam, csinál egy nagy diszkontárat, visszatesztel egy korábbi csúcsot, mert a csúcsvölgy elemzés ugye fontos része szintén az elemzésnek. Tehát visszajött az árfolyam egy korábbi szintre, és lehet, hogy majd csak a második menetben tudja megcsinálni. Erre is lesz több példa a következő percekben majd. Tehát a lényeg, hogy ezek high-low szintek, ezek célárak, gyertyaszintek pedig belépési zónaként és céláraként is szerepelnek, és itt a szinteknél érdemes kiszállni, nem kell sajnálni, hogyha tovább is megy az árfolyam, mert itt már nem akkora távolság, viszont hogyha itt időben a szintek környékén be tudunk lépni, tehát be tudunk lépni
induláskor és a visszatesztekkor. Tehát én ezt a két lehetőséget keresem belépésre. És nyilván minél kisebb idősíkra megyünk, ezek a folyamatok annál gyorsabban alakulnak ki, de a napos csártnál lejjebb én már nem szoktam menni belépést keresni, mert nincs értelme. Amíg a magasabb idősíkokon, a havi csárton és a hetes csárton ezek a fordulós alakzatok ki nem alakulnak, ezek a diszkontárak, addig a kisebb idősíkon nem fognak irányba állni az árfolyamok, és csak folyamatosan trendelen fogsz tudni kereskedni, ha nem látod a nagyképet és nem érted ezeket a folyamatokat, és teljesen mindegy, hogy milyen idősíkon kereskedsz. Ha ezeket a szinteket behúzod, akkor a kisebb idősíkon látni fogod, hogy hol jár az árfolyam, hogy szabad-e itt kereskedni vagy sem. Tehát összesen ennyiből áll meghatározni a havi szinteket, megkeresem egy adott időszak lejövetelét vagy felmenetelét, megkeresem ott a legmagasabb és az ahhoz tartozó első legmélyebb. Tehát, hogyha itt jár mondjuk az árfolyam, akkor a múltbéli első legmélyebb pontot keresem meg, és annak a szintjét is behúzom. Ugye még fennáll sokszor az a kérdés is, hogy amikor vannak ilyen visszahúzódások, itt most ugye nem látszott annyira, mert itt elég rendesen jött lefelé az árfolyam, ilyenkor egy kicsit nehezebb meghatározni köztes szinteket, de viszont amikor látjuk azt, hogy van egy szép kis visszahúzódás és ilyen ABC alakzatban jönnek az árfolyamok, akkor ugyanúgy, mint ahogy itt is, amikor visszahúzódik az árfolyam, és ugye lefelé gondolkozunk, mert elindult lefelé az árfolyam, akkor mindig az adott utolsó legmagasabb gyertya mélypontját behúzom, és amikor megvan a visszahúzódás, akkor tulajdonképpen a short irányú diszkontáram az itt lesz, így a long irányú diszkontár az így néz ki, a short irány pedig felfelé húzódik vissza, és ennek a mélypontja, amikor sérül, akkor jövünk tovább lefelé, és ABCD alakzatban legtöbb esetben ezt megcsinálja, de nyilván nagyon sokszor van az, főleg a shortos irányba, hogy nem lesznek visszahúzódások, mert mint kés a vajba jön lefelé az árfolyam. Ilyenkor is azért a kisebb idősíkon a hetes szinteket meg lehet jobban találni, ezeket a kis pici visszahúzódásokat, tehát amikor van egy zöld gyertya, és utána esetleg van egy piros gyertya, itt is nézzük meg, kialakított egy utolsó kis legmagasabb visszahúzódást, behúztuk a mélypontját, és már sérült is a következő havi szint, és tulajdonképpen már is indult lefelé az árfolyam. Itt ezeket ugyanúgy be lehet azonosítani, lemegyünk a kisebb idősíkra, és finomítjuk a belépőnket. Tehát ennyiből áll tulajdonképpen a gyertyaszinteknek a meghatározása. Szerintem nem olyan bonyolult, hogy egy lejövetel vagy egy felmenetel legmagasabb és legmélyebb pontját behúzzuk. Jó, akkor gyorsan mutatok pár példát arra, hogy mennyire szépen működnek a havi szinttől havi szintig való kereskedések, és mutatok egy lehetőséget arra is, hogy amikor oldalazik a piac, tehát amikor nem ilyen szépen jön lefelé az árfolyam, meg szépen megy felfelé, hanem oldalazó szakaszban vagyunk, akkor hogyan tudunk kereskedni. Ha átmegyünk a következő csártunkra, itt az USA dollár, kanadai dollár havi csártyát látjuk. Itt nagyon szépen be lehet azonosítani, hogy egy oldalazó szakaszban vagyunk. Ugye most már itt vagyunk ebben az évben, a tavalyi év teljesen az oldalazásról szól, és ugye itt is volt még a 2 évvel ezelőtti legmagasabb pontunk is, tehát jelenleg egy ilyen kereskedési sávban mozog az árfolyam, tehát sem a csúcsok, sem a mélypontok nem sérültek még, de nézzük meg, milyen szépen leérkezett az árfolyam, és utána el is indult felfelé. Itt is ugyanúgy működnek a szintek, ide is be lehet húzni ugyanúgy ezeket a vízszintes vonalakat. Itt is ugye volt egy nagy lejövetelünk, és amikor itt járt az árfolyam, csinált egy újabb mélypontot, és jelenleg ez a legmélyebb havi gyertya szintünk. De nyilván, amikor még csak itt járt az árfolyam, akkor láthatjuk, hogy ez a zöld gyertya volt a legmélyebb, tehát ennek a lejövetelnek, tehát diszkontár, ugye, tehát a visszatesztekben, a lejövetelekben keressük ezeket a folyamatokat, és mivel itt nem volt olyan nagy lejövetel, mint a GBP USD-nél, ezért ugye itt egy visszateszt volt. De minden egyes komolyabb visszatesznek van egy mélypontja, egy legmélyebb gyertyája. Annak a szintjét behúzom, és nézzük meg, mi történt. Elindult az árfolyam, visszatesztelt, és aztán újra elindult felfelé, és megcsinálta ehhez a szakaszhoz tartozó legmagasabb gyertya mélypontját, de nem csinálta meg a csúcsot. És erről beszéltem a tavalyi évben is, ugye, hogy ide vártam fel az árfolyamot, de nagyon sok esetben ez elsőre nem fog megtörténni. Itt is ugye mi történt? Megtesztelte újra, de nem tudott a szintig elmenni, lefordult az árfolyam, és utána már, ahogy jönnek ezek a visszatesztek, mindig az utolsó visszateszt legmélyebb pontját keresem. De nyilván tisztába kell lennem azzal, hogy itt egy kereskedési sáv van, és tulajdonképpen csak leérkezett az árfolyam egy mélypontra, egy kicsit leszúrt a szint alá, de nézzük meg, testen már nem jött alá tulajdonképpen. Akkor utána ezt a szintet fogom használni, és itt most már ezt tervezek. Nyilván itt egy magasabb gyertyánk volt itt, és ugye nagyon nagy gyertyánk, és itt elég gyorsan, tulajdonképpen elég közel volt a következő havi szintünk, de nézzük meg, itt is mi történt, elindult az árfolyam, és meddig ment el. Egy nagyon picivel tudott csak fölé szúrni, és utána újra lefordult, és a ABCD alakzatba újra feljött eddig a szintig.
Tehát mindig azt nézem, hogy hol van egy adott szakasz, hol tart az árfolyam, tehát hogyha jelenleg mondjuk itt tartana az árfolyam, és itt kapcsolódok be a kereskedésbe, akkor behúzom ezt a mélypontot, az ehhez tartozó szintén legmagasabb gyertya mélypontját, és itt tervezem, itt keresem a belépőket a szintek környékén, és azért itt egy jó pár hónapról beszélünk, meg elég sok pipről, tehát aki itt a szintek környékén be tudott lépni, és idáig kereskedett, az nagyon szépen el tudta tenni a profitot, de nyilván látható, hogy itt is azért elég komoly visszatesztek voltak, tehát aki itt szállt be, szinte majdnem ugyanoda visszajött az árfolyam, ahol tulajdonképpen beszálltunk, ezért nagyon fontos, hogy amikor hosszú távon kereskedünk, és ilyen szép meneteket el tudunk csípni, akkor itt a szinteknél szálljunk ki, tegyük el a profitot, várjuk meg a következő belépőt, és itt majd újra keresünk egy belépési lehetőséget, és ment is tovább az árfolyam felfelé. Tehát itt is sávban gondolkoztunk, lejött az árfolyam, itt is sérültek ugye a szintek, jól láthatóan, és utána, amikor elindult az árfolyam, meddig ment el? A következő csúcsig. Tehát a csúcsok és a völgyek szintén célárként szerepelhetnek, de ettől függetlenül a szintek nagyon jól tudják adni a belépési zónákat és a célárakat is. Ha most megnézzük megint, hol jár az árfolyam, hova jött vissza, ide jött vissza a korábbi havi szintre. Tehát amíg sávon belül vagyunk, én ezeket a szinteket addig nem szoktam elmozdítani, mert amíg nem sérülnek ezek a high-low szintek, addig tulajdonképpen nem fogja folytatni az útját tovább felfelé, és hova fog visszatérni? Korábbi havi szintekre. Tehát ezek a későbbi szintek ugyanúgy célárként szolgálnak. Tehát itt is kialakított egy utolsó legmagasabb gyertyát, ez a piros gyertya volt a legmagasabb, ennek a szintjét, ha behúzom, akkor mit látunk, hogy 3 hónapig itt oldalazott, inside baron belül volt, és itt ebben a gyertyában sérült ez a mélypont, és hova jött vissza? Havi szinttől havi szintig kereskedünk. És az itt egy jó pár hónap esést jelentett, tehát ide lehet számítani, hogy visszajön az árfolyam. Úgyhogy ezt nagyon fontos megjegyezni, hogy a korábbi szintek ugyanúgy működnek addig, amíg ezek a sávok el nem hagyják az árfolyamot, és nem megy tovább az árfolyam. Ami azt jelenti, hogy megint egy kereskedési sáv mélypontján vagyunk, tehát itt két dolog lehetséges, ha tartósan nem tud esetleg a sávon belül maradni, mondjuk lesz egy kis visszatesz ide, simán még lejött az árfolyam újra, de nagyobb a valószínűsége, hogy felfelé fog elindulni. Itt is ugye lesznek szintek, ahol még elakadhat az árfolyam, tehát itt is kellenek a folyamatok, hogy menjen el valameddig, akadjon el, forduljon le, legyen meg a diszkontár, és a tartósan a havi szint fele tud maradni az árfolyam, ide be tudunk majd húzni egy trendvonalat, tehát kell az első csúcs, hogy honnan fordul le az árfolyam, melyik lesz az a szint, amit tesztel. Ugye itt is erről beszéltem korábban már nagyon sokszor, hogy lejövetel utáni első lábról beszélünk. Az első láb az azt jelenti, hogy amikor lejött az árfolyam, az első felpattanás az első láb. Az első lábat általában, ha ráhúzunk erre a szakaszra egy Fibonacci-t, akkor 50, 61, de inkább 61 és 76 környékére várom fel. Itt szokott megjönni a nagyobb diszkontár, tehát onnan tudjuk, hogy elérkezett az első láb vége, hogy nem csak egy pici diszkontár van, hanem általában, amikor pici diszkontár van, az azt jelenti, hogy még folytathatja az útját felfelé, és ez a korábbi legmagasabb pont sérülhet, amíg el nem éri ezt a bizonyos fontosabb szintet, és utána, amikor egy mélyebb visszatesz lesz, az lesz a második lábunk. És tulajdonképpen itt is most erre számíthatunk. Ezt csak azért mutattam meg, hogy itt is, amikor ilyen fontos szintek környékén vagyunk, akkor érdemes figyelni, lemenni a kisebb idősíkra, és ott megkeresni az alakzatokat, a gyertyaformációkat, behúzzuk a trendvonalat, és a trendvonalatörés után mehetünk újra felfelé, és tervezhetjük a kereskedésünket, akár a havi szintig, akár Fibó szintig, akár hetes szintig, mindenki el tudja dönteni, hogy meddig akar benne maradni a kereskedésben, és annak megfelelően kell céláraznia. Na de haladjunk tovább, mutatok pár példát arra, hogy milyen szépen tud működni ez a havi szinttől való a kereskedés. Ha átmegyünk egy következő csártra, itt pedig a GBP Japan havi csártyát láthatjuk. Nézzük meg, hogy jelenleg hol tart az árfolyam. Pontosan ide érkezett fel az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 évvel ezelőtti havi szintünkig, tehát eddig a gyertya szintig jött fel az árfolyam. És jól látható, hogy már több hónapja tulajdonképpen itt oldalazik az árfolyam, megtorpant, nagyon szépen felszúrt idáig, és 1, 2, 3 hónapja tulajdonképpen egy inside baron belül mozog. Tehát két dolog lehetséges, vagy oldalazik, és aztán egy idő után szépen áttör, és megcsinálja ezt a csúcsunkat, vagy pedig itt szokott ugye jönni egy komolyabb visszateszt, és jól láthatóan igazából, amikor mélyebb visszatesztek vannak, a második menetben szokta ezt megcsinálni. Erre mindjárt mutatok majd egy példát, de a lényeg itt is azt látható volt, hogy amikor megvannak ezek az elindult folyamataink, akkor nézzük meg, hogy milyen szépen csinál ezeket a diszkont árakat. Itt volt egy komolyabb leszúrás, és ugye a japán pároknál nagyon sokszor látszik ezek a nagy kanoncos gyertyák a hírnek köszönhetően, de a lényeg, hogy itt is ugye nem fejeződött be a folyamat, hiába volt itt egy utolsó legmagasabb havi gyertya, itt igazából lejött, szépen alászúrt a szintnek, és aztán vissza is fordult, és ment tovább. Ami azt jelenti,
hogy azért nem csinált komolyabb visszatesztet, mert tulajdonképpen még a szintekig nem érkezett fel, és ha tetszik, ha hiszük el, ezek az árfolyamok mindig megcsinálják ezeket a szinteket. Viszont ezeket a csúcsokat nagyon sok esetben csak a második esetben szokták megcsinálni, amikor vagy egy havi szintről, vagy akár egy fontosabb hetes szintről lefordul az árfolyam, csinál egy nagyobb visszatesztet, és a második menetbe fog felérkezni. A következő devizapáron is hasonló helyzet, ha megnézzük az NZD Japánt, ott is pontosan ugyanezt a szituációt láthatjuk. Itt is volt egy utolsó legmagasabb zöld gyertya, innen indult a folyamatunk ebben a nagy kanócos gyertyában, 1-2-3 hónapig itt oldalazott, nagyon szépen áttört, meg volt a diszkontár. Itt ilyenkor ezeknél a szinteknek a környékén megyünk le a kisebb idősíkra, finomítjuk a belépőket, és nézzük meg, aki itt be tudott lépni, nézzük meg, nem is jött vissza az árfolyam olyan mélyen, mert akkora lendülettel elindult, és tulajdonképpen 1-2-3 évig benne lehetett volna lenni egy pozícióban. Tehát aki nem akar napi szinten kibeugrálni, azoknak érdemes ezeket a szinteket levadászni időben, mert látható, hogy szintől szintig gyönyörűen megcsinálja ezeket a folyamatokat, és nézzük meg itt is hány éves szintekre érkezett fel az árfolyam. Ezért érdemes a nagy képpel tisztában lenni, mert ha nem látod a nagy képet, akkor nem fogod tudni, hogy mi is történt, nem tudod értelmezni, hogy mire lehet számítani hosszú távon. Ezért szoktam mindig mondani, hogy minden hónap végén érdemes átnézni a havi csártokat, behúzni ezeket a szinteket. Ezeket jó darabig nem kell mozgatni, ha ezek be vannak húzva, mert láthatóan nagy távolságokra mennek el, és nagy távolságokra vannak a következő nagy szintek. Nyilván itt is vannak kisebb szintek, na mondjuk ez itt egy jó példa arra, hogy itt egy úgymond egy ilyen A, B, C, D alakzatban lejött az árfolyam, itt csinált egy dupla kis csúcsot ide, és tulajdonképpen ez a második gyertya, ez szúrt a mélyebbre, följebbre, és igazából innen indult el a folyamatunk. Tehát ez az utolsó nagy lejövetelnek, itt is igazából volt több kisebb kis visszahúzódás, de a nagyobb teszt az tulajdonképpen, a nagyobb célár az először itt volt. Tehát első körben idáig vártam fel az árfolyamot, itt nézzük meg is torpant az árfolyam, oldalazott hány hónapon keresztül, mire át tudta ezt törni, itt megint egy nagy oldalazásba kezdett, és aztán szépen felérkezett az árfolyam. Tehát amikor vannak ilyen visszahúzódásaink, akkor megkeresem az utolsó legmagasabb gyertya mélypontját, és innen indult a folyamatunk, és itt is volt nagyon szépen csapkodás, nagyon sokszor visszajött az árfolyam, de már nem ment a szint fölé, tehát továbbra is lefelé várhatók. Igaz, hogy ennek elég csúnya volt a csártya, de ettől függetlenül a dolgát így is tette, és le is érkeztünk korábbi szintekre, és tulajdonképpen itt leszúrt erre a korábbi mélypontra, és utána egy nagy lendülettel vissza is rántották az árfolyamat, mert fontos éves szintre érkezett. Tehát ez volt a kereskedési sávunk, igaz? És nézzük meg, kikandikált fals kitöréssel, és aztán visszakerültünk a sávba, és hova jön vissza az árfolyam? Ebben a nagy kereskedési sávba. Amikor kereskedési sávról beszélek, akkor ezekről a visszatesztekről beszélek, ugye itt vannak egy kisebb visszateszt, itt is van még egy kisebb visszateszt, itt is van egy nagyobb, tehát igazából ezeket a sávokat nézem, és ahogy halad az árfolyam, ha átvitt egy előző szintet, akkor megyek a következő szintre, ha ezt is átviszi, akkor megyek tovább. Tehát tényleg nem bonyolult az olvasás a csártnak, csak tudni kell, hogy mit kell keresni a piacon, kellenek a gyertyaszintek, mert szerintem ennél egyszerűbb szintazonosítás nincsen, hogy hol keresem a belépőket, és itt lehet célárazni, ugye high-low szintekig, lehet gyertyaszintekig, tehát bárki bármikor eldönteti, hogy mettől meddig akar kereskedni, attól függően, hogy ugye hol tudod beszállni, de a lényeg, hogy ezek a high-low szintek és a gyertyaszintekkel akár a havi, a hetes és a napos csártokon nagyon szépen lehet boldogulni, és nagyon egyszerű a meghatározás ezeknek a szinteknek a segítségével, hogy merre várhatjuk az árfolyamot. Mutatok még egy csártot, aztán megyünk tovább a hetes szintekre, Ausztrál dollár Japán, pontosan ugyanaz a helyzet itt is, innen indult a folyamatunk, és nézzük meg, hova érkezett fel az árfolyam, a több évvel ezelőtti legmagasabb pontra, akár ezt a szintet is lehet használni, meg ezt a szintet is, de én ugye ezt a legmagasabbat használtam, mert itt egy dupla csúcs volt, és itt is azt mondja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 évvel ezelőtti csúcsra érkezik fel az árfolyam. Ezért érdemes használni a nagyobb idősíkokat, hogy tudjuk, hogy mettől meddig kereskedhetünk, hol lehet érdemes belépni, és mettől meddig várjuk el az árfolyamot. Ide is be lehet húzni a trendvonalat, jól láthatóan szépen sérült a trendvonalunk, és aztán el is indult felfelé. Tehát tulajdonképpen két vízszintes vonal kellett, meg egy trendvonal, hogy el tudjam dönteni, hogy milyen irányba kereskedek, és mettől meddig kereskedek. Itt is vannak ugye előző időszakok, csúcsok, ahol felérkezett az árfolyam, ezeket áttörte, és amikor a csúcs sérül, akkor az visszatesztelésre kerül általában, és onnan folytatja tovább az útját felfelé.
Jó, ennyit a havi szintekről. Jól láthatóan nem egy bonyolult történetről beszélek, két legmélyebb pontot megkeressük, akár egy szakasznak, itt is lehet rövid távon kereskedni, lehet hosszabb távon, ki milyen szakaszt akar behúzni. Nyilván első körben ugye nem fontos ezt a szintet behúzni, behúzhatjuk ezeket a korábbi szinteket, és tudjuk tervezni a kereskedésünket. Megyünk tovább mégpedig a hetes csártokra. A GBP-USD páron ugye már nagyon szépen a havi csárton behúztuk a fontosabb havi szinteket, és nézzük meg, itt most már több hete, itt pihen az árfolyam, ezért nagyon fontos, hogy daytraderként is tudjuk, hogy milyen szintek közelében járunk, mert aki nem látja ezeket a szinteket, az pont lehet, hogy itt akar majd kereskedni, és pont ilyenkor nem kell kereskedni, amikor így megpihen az árfolyam, hanem hagyni kell, hogy megjöjjenek a forgalmak. Tehát megvan a legmélyebb havi gyertya szintje, ahol indult a folyamat, megvan ugye a folyamat, ahol elindult, és a legmagasabb gyertya, ahol jelenleg járt az árfolyam, és megvan a legmagasabb pontunk, ahol felvárjuk az árfolyamot. Itt ugye a hetes csárton már sokkal szebben jönnek az alakzatok, jobban látszanak ezek a kis diszkontárak, amikről mindig beszélek, ezek a kis visszatesztek, a folyamatok, és tulajdonképpen itt ezzel, hogy megkeressük a hetes szinteket, ezzel finomítjuk tulajdonképpen a belépési lehetőségeinket. Itt ugye megvan a havi legmagasabb gyertya szintje, itt van a hetes gyertyánk, az utolsó legmélyebb hetes gyertya szintje, ezt is behúzom. Tehát láthatjuk azt, hogy igazából a hetes és a havi szint között elég nagy távolság van, tehát ezt jól lehet kereskedni. Ezért mondtam azt az előbb is, hogy én már nem szeretem használni a napos szinteket, mert tulajdonképpen a napos szint legtöbb esetben nagyon közel van a hetes szinthez, és ilyenkor inkább türelmesen megvárom a hetes gyertya szint törését, és ahogy mondani szoktam, ugye itt van mondjuk a napos szintünk, hogy a napos szintek felett kezdődik az élet, tehát az alapszabály nálam, hogy amíg legalább a napos szint felett nincs az árfolyam, addig semmilyen kereskedésben nem gondolkozok, utána megvizsgálom, hogy a hetes szint milyen közel van, vagy milyen messze van a napos szintemtől. Ha elég nagy távolságra van, akkor itt is lehet rövid távon kereskedni, és érdemes itt a szinteknél első körben kiszállni, ha pedig nagyon közel van, akkor pedig megvárom a hetes szint törését, és ugye mindig azt szoktam mondani, hogy a varázslat mindig a hetes szintek környékén kezdődik, és igazából a igazi hosszabb távú folyamatok, az pedig a havi szint felett kezdődnek. Tehát ezzel a hetes szinttel tulajdonképpen beazonosítottuk, hogy honnan indult a folyamat, de tegyük fel, hogy valaki most kezd el kereskedni, és azt látja, hogy az árfolyam jelenleg itt áll. Tehát akkor tulajdonképpen a következő lépés az az, hogy megkeresem a következő lejövetelt, a diszkontárat, úgy itt is volt egy nagyon szép kis visszatesztünk, behúztuk már ugye a havi szintünket, és itt tulajdonképpen megkeressük itt is az utolsó legmélyebb gyertya szintjét, és ott is behúzzuk a hetes szintet. Mindjárt ezt a vonalat lemásoljuk, és behúzom erre a kanoncos gyertyára, mert ez ment a legmélyebbre, és tulajdonképpen a napos csárton semmi más dolgunk nincs, figyelni, és amint a szint fölé zár az árfolyam, itt egy nagyon szép momentum gyertyával ugye a szint fölé zárt az árfolyam, a napos csárton keressük a belépési lehetőséget, az alakzatokat, itt még ugye megvolt a visszateszt, majd újra szépen elindult felfelé az árfolyam, és itt a szintek környékén valahol be lehet lépni, akár egy nagyon szűk stoppal, és nézzük meg, egy nagyon szép meneten vagyunk túl. Viszont itt, amire érdemes figyelni, amit nagyon sokszor elmondtam, hogy van egy visszatesztünk, annak lesz egy első lába, amit nem tudom, hogy meddig megy el, de mivel itt van egy fontos havi szintünk, ezért meddig kereskedünk, ugye hetes szinttől havi szintig. És a havi szintnél érdemes kiszállni, mert ez fog történni, teljesen feleslegesen ülünk a poziba több héten keresztül, és fizetjük a swap költséget, majd ha esetleg elment az árfolyam, vagy ha esetleg jön egy kis visszateszt, és újra a szint fölé zár, akkor majd itt is keresünk egy belépést, ide behúzzuk a trendvonalunkat, és a következő szintörésre egy momentum gyertyába belépünk a következő szintig, ami tulajdonképpen ugye az előző évnek a legmagasabb pontja, és hogyha azt át tudja vinni, akkor pedig ugye mehetünk tovább, de ugye éves szinteknél szoktam mondani, hogy érdemes itt is kiszállni, mert itt is jött megpihenő szakasz, innen simán lefordulhat még egyszer az árfolyam, visszajött akár ugyanoda, ahol beléptünk, és inkább érdemes kiszállni, eltenni a profitot, mert így szaporodik a számlánk. És ha még nagyon pontos és precíz szeretnék lenni, akkor ugye ennek az emelkedésnek nem csak havi szintje van, hanem van egy hetes gyertya szintünk is, ami a legmagasabbra ment. Ezt is azért behúzzuk, de itt is láthatóan ugye nagyon közel van a két szint egymáshoz, nem véletlenül torpant meg az árfolyam, és nézzük meg, hogy a havi és a hetes szint közé tulajdonképpen be van szorulva az árfolyam, de ettől függetlenül itt is ugye működött a hetes szinttől a hetes szintig való kereskedés. Tehát teljesen mindegy, hogy most napos szintről beszélek, havi szintről, vagy hetes szintről, ezek a szint kereskedések gyönyörűen működnek, és mindig itt a hetes szint környékén a napos csárton keresem a belépési lehetőségeket, és nézzük meg, gyönyörűen el is ment az árfolyam, itt érdemes ilyenkor kiszállni, és majd egy következő menetben beszállunk. Én tulajdonképpen
ezeket a szituációkat keresem a csártokon. Tehát amikor a heti körképet megcsinálom, akkor azt keresem, hogy hol vannak ilyen szép diszkontárak, hol van a szint környékén az árfolyam, és hol tudok esetleg időbe belépni, tehát az elindult folyamatokat keresem. Amikor már itt elindul, én már itt biztos, hogy nem keresnék belépőket, hanem megyek tovább, és csak ezeket a szituációkat keresem. Vagy már elindult folyamatba, vagy pedig esetleg, hogyha a mélyponton van az árfolyam, akkor pedig itt keresem a belépéseket, és itt is ugye nagyon szépen megvoltak a diszkontárak, itt volt a kanócos gyertya, ha ide behúzol egy vízszintes vonal, behúzod ezt a 7-es szintet, nézd meg, gyönyörűen el is ment az árfolyam, itt is lehet kereskedni rövid távon, lehet hosszabb távon is kereskedni, és kereskedni ugye bármeddig lehet, itt is volt egy előző csúcsunk, ide nagyon szépen feljött az árfolyam, itt megint csinált egy diszkontárat, meg volt a zöld fordulós gyertya, és megint ment tovább az árfolyam. Ugye itt ezt a szakaszt nagyon nehéz meghatározni, hogy itt meddig fog elmenni, de itt is látható volt ugye, hogy nagyon szépen ezek a folyamatok itt nem fejeződtek be, mert sérült az előző csúcs. Tehát nem ez volt a nagy diszkontár, hanem ez a nagy diszkontár. Ami azt jelenti, hogy kialakította az első lábamat, ezt, hogyha ráhúzunk egy Fibonacci-t, akkor valószínűleg ilyen 61-76 környéke, és amikor a mélyebb diszkontár jön, az lesz a második lábam, és itt is ugye ennek a szakasznak is meg kell keresni az első lábát, ahol most járunk, utána visszatesztel bármeddig, és utána mehetünk tovább újra felfelé, és hosszabb távon ugye ide várom fel. Itt nagy valószínűséggel, ha el is indul az árfolyam, és felérkezik ide, itt megint érdemes lesz kiszállni, mert itt simán lefordult egy újabb menetre, visszatesztelheti az előző évnek a legmagasabb pontját, és lehet, hogy a második menetben csinálja meg majd csak a csúcsot. Itt is nagyon jól megfigyelhető, hogy az utolsó legmélyebb 7-es gyertya szintje megegyezik a korábbi ugye 7-es szinttel, de mélyponttal. Itt is ugye semmi más nem történik, elindult a folyamatunk, követtem az árfolyam mozgást, nézzük meg, itt volt ugye ez a piros gyertya, itt egy nagyon picit oldalazott az árfolyam, és újra a szint fölé tudott zárni, nem tudta még ezt a szintet átvinni, csinált egy újabb, legmagasabb pontot, majd jött egy Momentum gyertya lefelé, pár hétig szórakozott az árfolyam, leszúrt, semmi más nem történt, mint ugye visszateszteltünk egy fontos szintet, mert áttörtük egy fontos havi szintet. Tehát egy utolsó legmélyebb havi szint sérült, ami mindig az történik, hogy szintörés, abból való visszatesz, diszkontár és az abból való elindulás. Tehát tulajdonképpen ezek a szintörések, ezek nem trendfordulók, hanem csak teszi a dolgát az árfolyam, és vissza kell tesztelni az áttört szinteket. Itt is ugye nagyon szépen, ha megnézzük, ez a szint volt a legmagasabb, áttörtük ezt a szintet, majd nagyon szépen majdnem vissza is jött ugyanoda, ahol áttörtük a szintet, és aztán ment tovább felfelé az árfolyam. Tehát a kereskedés alapja tulajdonképpen erről szól, és ezekkel a szintekkel, a hetes, a havi és a napos szintekkel nagyon szépen lehet a szintek közötti távolságot kereskedni, meghatározni a mélypontokat, behúzni a vonalat, és a kisebb idősíkon, a napos csárton keresni a napos belépőket. Ennél többre nincs szükség, és igazából a kisebb idősíkra azért nem megyek már le, mert tulajdonképpen amíg a napos csárton ezek a folyamatok nem indulnak el, addig a kisebb idősíkon teljesen felesleges belépőket keresni, mert nem lesznek folyamatok. Ez a folyamat, amit itt bemutattam, ugyanez működik ugye a short irányba is, tehát long irányba és short irányba a szabályok, és a folyamat teljesen ugyanaz, csak a másik irányból közelítjük meg. Itt is, hogyha kicsit összép húzom a csártot, akkor láthatjuk, hogy itt van egy nagy lejövetelünk, ugye volt egy utolsó legmagasabb havi gyertyánk, és itt van egy 7-es szintünk, tehát ide várnám fel erre a szintre, ennek a gyertyának a szintjére az árfolyamot, de amiről beszéltem korábban is, ugye amikor elindul egy folyamat lefelé, nézzük meg, itt is ugye sérült a havi szintünk. Utána mi történt? Megjött a diszkontár, kialakított, itt is mindjárt kicsit jobban felnagyítom, hogy jobban látszódjon. Tehát megvolt a diszkontár, sérült a havi szintünk lefelé, kialakította az utolsó legmagasabb 7-es gyertyát, és ugye nézzük meg, itt is sérült a szint, még kicsit visszatesztelt, és aztán ebben a kis Momentum gyertyában el is indult a folyamatunk. Bár itt voltak pici kis visszahúzódások, de ezek nem nagy visszahúzódások, de itt is azért látszik, hogy 2 hét ment felfelé, és aztán a piros gyertyában tulajdonképpen újra elindult lefelé. Itt is megvolt a visszahúzódás, itt is volt egy utolsó, egy legmagasabb kis piros gyertyánk, itt is a szint sérült lefelé, és már jöttünk is. Tehát a folyamat teljesen ugyanaz mind a két irányba, tehát amikor short irányról beszélünk, akkor felfelé várjuk a visszahúzódást, mert az a diszkontáram, behúzom a szintjét a legmagasabb kis gyertyának, és amikor az sérül lefelé, akkor folytatódik tovább a lejtmenet. Itt megint megvoltak is visszateszt, mivel előző kis mélypontokat teszteltünk vissza, tehát semmi más nem történik, ugye a long trendben csúcsok emelkednek, short trendben pedig ugye a mélypontok csökkennek, és ezeknek a visszatesztje zajlik, és ezekből való elindulás lehet kereskedni, és kellenek ezek a visszahúzódások a jó belépésekre, és ha lemegyünk a napos csártra, ott pedig, vagy akár még a H4-re, hogyha nagyon fontos
vagy nagyon kicsi a távolság, akkor egy szűk stoppal ezeket meg lehet próbálni, és nézzük meg, hogy ha a trend irányba kereskedünk, mennyivel kisebb a visszahúzódás, és mennyivel tovább megy az árfolyam lefelé. Ezért érdemes mindig trend irányba kereskedni, mert ezek a nagyobb menetek, a visszahúzódások pedig soksem jó kereskedések, ezeket nagyon nehéz kereskedni, és mindig a trend irányába kereskedjünk. Itt is felfelé ment az árfolyam, kicsi visszatesz, tehát jól láthatóan, hogy mindig a trend irányát kell keresni, és ezek a gyertyák tulajdonképpen megmutatják, hogy hol fordulhat az árfolyam, és jól láthatóan ezeket időben be lehet azonosítani, és elég időnk van arra, hogy ezt észrevegyük, mert nézzük meg 1-2-3 hétén keresztül tulajdonképpen itt táncolt az árfolyam a 7-es szinten, tehát nem fog egyből úgy elindulni, hogy esetleg lemaradjunk bármiről, és a napos csárton pedig tudjuk finomítani a belépéseket. Jó, akkor itt is mutatnék pár példát, hogy a 7-es szinttől 7-es szintig való kereskedés mennyire szépen működik. Hát megyünk a következő csártra. Itt ugye az indexeket láthatjuk, itt is kicsit összép húzom a csártot. Ugye látjuk azt, hogy van egy high-low szintünk, van egy nagy kereskedési sávunk, ahonnan lejött az árfolyam, és nézzük meg az utolsó legmélyebb gyertyája. Itt volt, és itt volt a legmagasabb 7-es gyertya szintje, és nézzük meg csak, hogy hova jött az árfolyam. Pontosan ide érkezett fel az árfolyam, megcsinálta a diszkontárat, amiről mindig beszélek, és a második menetben csinálta meg az éves high-low szinteket. Tehát ez egy nagyon jó példa arra, hogy gyönyörűen működik, és itt is ugye megvolt az előző évnek a sávja, tehát az azt jelenti, hogy az előző év az valahol itt zárult, és tulajdonképpen sávon belül maradtunk, mert ugye az előző évben nem ment a szint alá az árfolyam, tehát hogyha sávon belül maradunk, akkor merre várjuk az árfolyamot az előző évnek a high szintjére, és itt is ugye, ha visszamegyünk még egy évet, akkor pedig azt láthatjuk, hogy most már a 3 évvel ezelőtti, de tavaly még ugye a 2 évvel ezelőtti mélypont, ugye mindig azt szoktam mondani, hogy 1-2, max. 3 évet szoktam visszamenni, megkeresem ezeket a high-low szinteket azért, hogy lássam, hogy melyik év sávjában van az árfolyam, és itt gyönyörűen látszik, hogy visszaérkeztünk tulajdonképpen ebbe a 3 évvel ezelőtti sávba, és fel is érkezett az árfolyam. Itt volt a kis dupla aj, a kis belső nyakvonalunk, ez sérült felfelé, és onnantól kezdve nem volt megállás egészen az éves szintekig. Voltak olyanok, akik kételkedtek, hogy az éves szintek a közeljövőben egyáltalán megtesztelésre kerülnek-e vagy sem, és jól láthatóan nagyon szépen megcsinálta. Tehát amikor egy éves sávon belül vagyunk, és a mélypontról újra elindul felfelé az árfolyam, akkor bizony előbb-utóbb fel fog ide érkezni, de nyilván a 7-es szintnél nagyon sokszor megtörténik ez, és ez egy nagyon jó példa erre, hogy vagy oldalazik, és utána szépen megcsinálja felfelé, vagy pedig csinál egy mélyebb visszatesztet, és az abból való elindulás lesz a következő menet, de előbb-utóbb mindig felérkeznek ide, és hogyha megnézzük a következő csártot, az S&P 500-at, akkor pontosan ugyanazt láthatjuk itt is, hogy nagyon szépen megcsinálta itt is a folyamatot, itt is volt ugye egy fontosabb 7-es szint, az valahol azt hiszem itt lejjebb volt, és itt is nagyon szépen felszúrt az árfolyam, lefordult, és aztán a második menetben meg is csinálta az éves szinteket. Ezért mondom mindig, hogy az éves szinteknél érdemes kiszállni, mert itt jöhet megpihenős időszak, csapkodás, és előbb-utóbb el fogja dönteni, hogy esetleg egy visszateszt után oldalazunk tovább, és beszakad az árfolyam, és maradunk az előző évek sávjaiban, mint ahogy itt is maradtunk, vagy pedig esetleg tovább tud menni az árfolyam. Tehát teljesen mindegy, hogy havi szinttől havi szintig, 7-es szinttől 7-es szintig kereskedünk, mindegyik működik, csak tudni kell, hogy mikor mit keresünk, és ezeket a csártokon nagyon szépen be lehet azonosítani. A periódus elválasztóval ki tudjuk választani, hogy milyen időszakon kereskedünk, ugye kisebb idősíkon vagy nagyobb idősíkon, és láthatjuk, hogy a high-low szintek, a csúcsföldje, a gyertyaszintek ugyanúgy működnek minden idősíkon, teljesen mindegy, hogy ki milyen idősíkon kereskedik. Gyakran megkapom kérdésként, hogy ez a módszer mennyire működik más instrumentumokon, mint például kriptók vagy esetleg részvények. Minden instrumentumon ugyanúgy működik, ahol ezek a szintek ugyanígy beazonosítható, és a legnagyobb előnye ennek a módszernek, hogy tulajdonképpen, ha egyszer ezt megtanulod, akkor nem lesz szükséged más stratégiára, mert ezek a szintek, ezek mindig itt lesznek. Viszont annyiban változhat a piac, hogy esetleg a piaci tempó vagy a piaci ritmus változhat, de ezek a szintek, ezek mindig is itt voltak, és mindig is itt lesznek, és ezért nagy előnye ennek a kereskedésnek, hogyha egyszer ezt megtanultad, akkor tulajdonképpen ezt a stratégiát életed végig használhatod. És ami működik felfelé, az működik lefelé is. Itt például egy nagyon jó példa arra, hogy ezek a visszahúzódások a short irányba is milyen szépen működtek. Nézzük meg, ráült szépen a havi szintre, visszatesztelt, áttörtük a szintünket, visszatesztelte, ráült a szintre, és aztán itt is ugye kialakította az utolsó legmagasabb gyertyát, annak a mélypontját behúzzuk, és már sérült is lefelé, utána megint jött egy kis visszahúzódás, itt is behúzzuk, itt is elindult lefelé, és
és amikor megállt az árfolyam, kialakított egy dupla csúcsot, akkor pedig itt első körben ugye ezt egy korábbi videómban, amikor csináltam a heti körképet, és még valahol itt járt az árfolyam, mint be is léptem, és nagyon sokáig tartottam az árfolyam szintet, és itt tulajdonképpen kiszálltam, amit nem kellett volna tennem, mert nagyon szépen elment a 7-es szintig, de ettől függetlenül itt is ugye a rövidebb távú, tehát a visszahúzódásokban ezeket a szinteket ugyanúgy 7-es szintként alkalmazhatjuk, és a rövidebb távú céláraként tudnak működni. Itt is nézzük meg, hogy mennyit oldalazott, mire szépen felérkezett az árfolyam, de oldalazva is ettől függetlenül szépen felért az árfolyam erre a szintre, majd megcsinálta ezt a csúcsot, utána áttörte, visszatesztelte, kicsit alá is jött a szint alá, és utána nagy lendülettel vissza is zárt ebben a nagy momentum gyertyába a szint fölé, és folytatta az útját felfelé az éves szintig. Tehát itt is nagyon jó példa erre, hogy teljesen mindegy, hogy milyen irányba kereskedünk, a szabályok ugyanazok, csak ezt kell jól begyakorolni. Jó, és akkor végezetül gyorsan átmegyünk egy kicsit a napos csártokra, hogy ott is lásd a folyamatot. Itt vagyunk a GBP USD napos csártyán. Ez volt az utolsó legmélyebb hónapunk, ahol behúztuk ugye a havi szintet, a hetes szintet és a napos szintet. Tehát egy legmélyebb havi gyertya az tulajdonképpen ebből a három szintből áll össze, és mindig ez egymás való viszonyát kell figyelnünk, hogy a napos és a hetes között a távolság mekkora a hetes és a havi szint között a távolság, és el tudjuk dönteni, hogy melyiket érdemes kereskedni, melyiket nem. Itt is ugye nagyon szépen sérült a napos szint, feljött, aztán visszatesztelt, és nézzük meg, hova jött vissza, gyönyörűen visszatesztelte ezt a napos szintünket. Hogy ezeket a szinteket miért tiszteli ennyire a rendszer, ezt ne kérdezz, valószínűleg sokan figyelik ezeket az árfolyam szinteket, és itt történik tulajdonképpen a varázslat, és semmi másról nem szól a kereskedés, mint a megfigyelésről, hogy hogy működik a piac, és ha egyszer ezt megérted, onnantól kezdve sokkal könnyebb lesz a kereskedésed. Itt is, ha megnézzük, hogy az utolsó legmélyebb napos gyertya szintjének hol volt az első legmagasabb pontja, az itt volt, és ide jött fel az árfolyam, itt gyönyörűen innen fordult le, tehát a napos szinttől napos szintig lehetett kereskedni, nyilván minél kisebb időségre megyünk, annál több ilyen kis visszahúzódást fogunk látni, én ezért nem javaslom a napos szintnél kisebb időségre menni, és kisebb gyertyaszinteket használni, mert itt a napos gyertyaszint alatt nem fog történni semmi, amíg a napos szint nem sérül, nem lesznek folyamatok, nincs értelme kereskedni, és mindig, amikor jön egy ilyen kis visszahúzódás, ott is megkeresjük az utolsó legmagasabb napos gyertyát, mélypontját behúzzuk, és odáig tervezzük a kereskedést. Ez ilyen egyszerű, tehát mind a három idősíkon, mind a három szint gyönyörűen működik. Én már igazából elengedtem ezt a napos szintet, és az ilyen egy-két napos kereskedéseket már nem erőltetem, hanem megvárom, hogy itt kitáncolja magát az árfolyam a hetes szint környékén, és elinduljanak a hosszabb távú folyamatok, akár a havi szintig, vagy a fölötti szintekig. Jó, és akkor végezetül még egy fontos dologról szeretnék beszélni, ami több embert megzavarhatott, amikor a heti körképben azt láthattam, hogy van egy szintünk, akár hetes, napos vagy havi szint, teljesen mindegy, áttörtük a szintet, visszatesztel az árfolyam. És ugye azt látja, hogy ennek a gyertyának a mélypontja is be van húzva, és ugye általában, amikor megcsinálta a visszatesztet, akkor a visszateszt legmélyebb gyertyát megkeresem, oda is behúzok egy vonalat. Tehát lát egy vonalat a gyertya felett, meg lát egy vonalat a gyertya alatt is, és sok embert megzavar, hogy ez a vonal miért van itt behúzva. Ez semmi más, mint az, hogy a korábbi hetes szintet, ahova visszatesztelt az árfolyam, azt még nem töröltem ki, mert igazából figyelem, hogy hova tesztel vissza az árfolyam. Nyilván nagyon sokszor előfordul, hogy valamikor nem jön olyan mélyen vissza, és nem jön vissza a szintig, és akkor látunk egyértelműen, hogy van egy gyertyánk, és annak a szintjét behúzzuk, és felfelé várjuk a törést. Viszont nagyon sok esetben nagyon szépen pontosan visszatesztel ugyanide, és amikor én behúzom ezt a szintet, akkor azt látja valaki, hogy a mélypontja is be van húzva, meg a legmagasabb pontja is, és ez sok embert meg szokott zavarni, ezért gondoltam azt, hogy erről is beszélek egy kicsit, hogy ez ne zavarjon meg, ez a korábbi szint, ahova visszatesztelt az árfolyam, és ez addig aktuális, amíg itt tartja magát, és el nem távolodik az árfolyam elég messze, ahhoz, hogy esetleg később ezt majd ki lehessen törölni. Fú, hát szerintem elég mélyen belementünk most a szintekbe, és igyekeztem tényleg a múltbéli összes kérdést megválaszolni ebben az egy videóban. Remélem ezzel most már sikerült tényleg tisztába tenni mindent, amit a szintekről tudni kell. Én ennél többet már nem nagyon tudok elmondani. Minden videómban rengeteget beszéltem ezekről, most próbáltam ezeket egy csokorba összegyűjteni, remélem sikerült. Nekem rengeteg időbe telt, mire mindezekre magamtól rájöttem, neked viszont már nem kell ezzel időt töltened, csak be kell gyakorolnod helyesen behúzni ezeket a szinteket. Annak idején az összes létező módszert kipróbáltam, a robotozással kezdve az indikátorokkal való kereskedést, de csak nem akartak jönni az eredmények, amíg le nem tisztítottam a csártokat, és fel nem mentem a magasabb idősíkokra. Ez a két lépés hozta meg a változást a kereskedésembe, rendesen megszenvedtem vele, de annyira akartam tudni, hogy ez az egész csak egy nagy átverés, vagy csak az én készülékemben van a gond.
Mint kiderült, csak nálam volt a gond, de kitartottam, és nem adtam fel idő előtt, és hogy a mondás is tartja, ha ugrasz, akkor mindig ott terem egy háló, és amikor közel álltam a feladáshoz, ami nem egyszer előfordult, mindig jött egy szalmaszál, amivel bele tudtam kapaszkodni az utolsó pillanatban. Tehát csak akkor veszítesz, ha idő előtt feladod. Tehát röviden összefoglalva a lényeget, mindig a magasabb idősíkról kezdjük az elemzést, mindig egy adott lejövetel vagy felmenetel szakaszát vizsgáljuk. Ugye a high-low szintek, az éves high-lowk, azok tulajdonképpen célárként szolgálnak, megnézzük, hogy melyik évsávjában van az árfolyam, és onnantól kezdve tudjuk, hogy mettől meddig kereskedhetünk. A gyertyaszintek pedig ugye belépési zónaként és célárként is nagyon jól üzemelnek. A napos szinten csak akkor érdemes használni, tehát a napos szintet akkor érdemes használni, hogyha valaki napon belül is akar kereskedni, és ilyen rövid távú 1-2 napos kereskedésekben szeretne részt venni, vagy napon belül, de mindenképp a napos szint felett kell lenni az árfolyamnak, teljesen mindegy, hogy ki milyen idősíkon kereskedik. Ezzel a 3 pillér első elemével meg is vagyunk, ugye, hogy nem is olyan bonyolult, viszont azért nem árt jól begyakorolni a szintek behúzását, mert amíg ez nem megy, addig nem fogod tudni jól értelmezni, hogy mi is történik a csártokon. Párvízszintes vonal és egy trendvonal segítségével meg tudjuk határozni, hogy melyik irányba várhatjuk az árfolyamot, és hol keresünk belépőket. Rengeteg módszerrel próbálkoztam a múltban, mire rátaláltam ezekre a szintekre, és végre elkezdtek jönni az eredmények. Ezeknek a szinteknek köszönhetően sikerült megértenem a piac működését, és egy jó rendszert kialakítani. Ahhoz, hogy neked is felépüljön a hited a szintekben, ahhoz előbb elég szituációt kell még megélned, hogy elhidd a szintek működnek, utána fognak csak igazán jönni az eredmények, ehhez viszont előbb bele kell tenned a szükséges időt és energiát. Ezzel a 3 részes sorozat első részének végéhez is értünk, remélem minden korábban felmerült kérdést sikerült tisztázni, így nincs más hátra, mint hogy megköszönjem a mai figyelmedet, és hamarosan találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!